Sziasztok, bocs, hogy sokáig nem jelentkeztem. Csak, ja, és egy ilyen BMX-es játékot fogunk játszani. Nek az a lényeg, hogy minél jobb trükköket tudjunk beadni. És ott van a bal felső sarokban, hogy milyen trükkök vannak, az necces volt. Azt majd megmutatom, hogy milyen trükkök vannak. Most beadok egy jobbat. Jó, ez nem... neki mentem. És ilyenkor meghalsz. És ezt amúgy ti is le tudjátok tölteni. Járóházba. 5-ös jíból így. Rekordom az sokkal több. Az 1 millió valamennyi. 1.440.000 valamennyi. Mondtam. Dika, ezt hogy mentem rá? Hátraszajtó. És egy hátrát, előrét, és egy olyat, jó? Ok. Elől. Kormány. Jó. És egy hátraszajtós, előre. Leestem. És majd újra tudjátok nézni itt nem a videót, hogy mit teljesítettetek itt a végén. 1 millió pont, yeah boy. Ez a What's Replay. Na most menjünk a menübe, és majd a kövi meccsen megmutatjuk, hogy milyen trükkök vannak. Bár valamelyiket nem bírom beadni, úgyhogy bocs. De itt van ez. Jó. Sem. Ki fogjuk nyitni, igen. Nem tudom. Beállítsam, vagy sem. Colors. Akkor nem annyira. De most ez így jó lesz. Most olyan trükköt fogunk beadni, ami egy ilyen challenge. Nem biztos, na, itt van a rekordom, 1.443.000. Nem biztos, hogy sikerülni fog, de nem itt adjuk be. Nem is ez. Már talán. Jó! Nem ez. Na, hátraszajtó. Most előre szajtóval megcsináltam volna, akkor sikerült volna. Jó! Na ez. A feladatomba. Úgy, és még egy hátra. És megmutatom itt, mert eddig mindig itt mentem, mi van. Backflip. Na még azt. 22.000. Na de ez ennyi is lenne. Na császtok.